hölgyeim és uraim! A Lungodrom Országos Cigány Érdekvédelmi és Polgári Szövetség nevében kijelentjük, hogy Bayer Zsolt főmunkatárs a Magyar Hírlapban tett kijelentése miatt, miszerint a veszprémi késelés elkövetőit állatnak nevezte, sem a szervezetünk, sem pedig a tisztességesen élő cigányság számára ez a kijelentés nem volt sértő, hiszen a mi szervezetünk is hasonlóképpen nevezi meg az ilyen embert. Gyurcsány Ferenc miniszterelnök a cigányság mögé bújva akarja elérni azt, hogy az állami tulajdonú vállalatok mondják le előfizetésüket, és ne hirdessenek a Magyar Hírlapban. Véleményünk szerint Gyurcsány Ferenc ezzel súlyosan megsértette a sajtó és a véleménynyilvánítás szabadságát, ismételten felhasználva a kiszolgáltatott helyzetben lévő cigányságot. Felszólítjuk a miniszterelnököt és kormányát, hogy inkább tegye a dolgát, és a cigányság integrációját, azaz a foglalkozást, a tanulást, a tisztességes emberhez méltó élet megteremtését. De tudjuk, hogy miniszterelnök úr már alkalmatlan a feladat ellátására, így felszólítjuk őt és kormányát, mondjon le. Isten áldjon benneteket! Bocsánat, és nekem is eleget tennem egy felkérésnek. Felkérem Morvai Krisztinát, tartsa meg előadását. Kedves szabadságszerető magyarok, kedves magunk fajták! Köszönöm annak, aki újra összehozta a demokrácia, az emberi jogok és